Gratulálok a gólzáporos győzelemhez. Örömkézi labda volt, mondhatjuk? Köszönjük szépen. Hát a második fél időben azt gondolom, hogy több hibát vétettünk, ott kicsit elengedett a koncentrációnk, viszont nagyon örülök, hogy 19 gólon tudtuk a Budusosztot hagyni, és persze nagyon örülök, hogy már nem 40 gólt tudtunk lőni. Igen, ezért mondhatjuk, hogy vannak NB1-es meccsek, amik nehezebb feladat elé állítanak titeket. Hát most így nem fogalmaznék. Nyilván ugyanúgy készültünk erre a mérkőzésre, hiszen tudjuk a mentalitását a montenegrói csapatnak, és az edzőinknek is tudjuk a mentalitását, és tudtuk azt, hogy nem szabad leengednünk. Igen, fantasztikus játékot láttunk tőletek. Ha most belegondolsz, hogy az Óvár elleni veresség után meddig jutottatok, mekkora utat jártatok be, akkor ezt hogyan tudnád összefoglalni? Én már kicsit hogyha szabad ilyet mondani, már picit unalmas, hogy az óvári meccsről beszélünk, mert az most már elég régen volt ahhoz képest. Nyilván azóta megbeszéltük a dolgokat, amiket szerettünk volna, és azt gondolom, hogy rá sikerült rátérni arra az útra, amit szeretnénk. Esetleg még a szélső helyzetben? Inkább nem. Jó. Okay. Jó, akkor esetleg az, hogy ugye itt a másik fél időben volt, hogy elég sok magyar volt a pályán, ugye Farkas Júlia, Farkas Eszter is a Vicával. Milyen volt így játszani? Ja, persze, mindig jó, főleg, hogyha a fiataljainkat be tudjuk, játék lehetőséget tudunk nekik adni. Mindenki nagyon szurkol mindig nekik, és ők is igyekeznek ezt meghálálni, ezt a játékidőt, amit kapnak. És Háfra Noémi, mint ellenfél? Én már annak nagyon örültem, hogy viszonylag sok játék lehetőséget kapott ugye a sérülése óta, ugye ő is szeretne visszaépülni, visszahozni azt a formáját, ami volt neki, és persze nagyon valahol ott mélyen, persze barátok vagyunk, de ott örültem a góljainak, de kívánom, hogy megtalálja is az útját, és ugyanabban a formában jöjjön vissza.